4 évente november 3-án a világ Amerikára szegezi tekintetét, és azon töpreng, vajon milyen irányt vesz a globális politika az elnökválasztást követően. Így van ez a napjainkban is. Az amerikai alkotmányos rendszer viszont meglehetősen bonyolult és idegen egy magyar szemlélő számára, úgyhogy vessünk egy pillantást az alapokra, hogy megértsük, hogyan működik a világ egyik legrégebbi, legnagyobb hatású és minden bizonnyal legjobban marketingelt demokráciája. Az Egyesült Államok választási rendszerének gerincét az 1787-ben elfogadott alkotmány képzi. Az alapító atyák arra törekedtek, hogy a monarchikus Európával szemben egy olyan állam jöjjön létre, ahol a 3 hatalmi ág egymástól függetlenül, de egymást ellenőrizve működjön. Ezt hívjuk népszerűen fékek és egyensúlyok rendszerének. A bírósági hierarchia tetején a legfelsőbb bíróság áll, aminek komoly szerepe van az ország alkotmányos rendszerének alakításában. Tagjait az elnök jelöli, és a szenátus hagyja jóvá. A bírók megbízatása életre szól, és rendkívüli a jelentősége annak, hogy liberális vagy konzervatív értékrendűnek számítanak. A törvényhozás a kongresszus feladata, ami 2 kamarára oszlik. A képviselőházat 435 képviselő alkotja, akiket mindösszesen 2 évre választanak. Ezzel szemben a szenátusban államonként 2 képviselő ül, akik 6 évre kapják megbízatásukat a 100 tagot számláló testületben. Az amerikai alkotmány elgondolása szerint a kongresszus képviseli a folyamatos demokratikus frissítést, míg a szenátus a törvényhozási stabilitást. A végrehajtó hatalmat az elnök testesíti meg, akit közvetlenül a lakosság választ, de államonként kijelölt elektorok útján nyeri el hivatalát. Az elektorok Maine-t és Nebraskát leszámítva a győztes mindent visz alapon szavaznak. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk Kalifornia lakosságának többsége a demokrata jelöltre szavaz, akkor mind az 55 kaliforniai elektori szavazatot a demokrata elnökjelölt kapja. Így a szavazás állami szintű jelentősége megnő, nem csak a szövetségi léptékű eredmények számítanak. Ezzel akarták biztosítani az alapító atyák a demokrácia érvényesülését a föderációban. A választást minimum 270 elektori szavazattal, tehát azok egyszerű többségével lehet megnyerni. Ha senki nem éri el ezt a küszöböt, a képviselőház választja meg az elnököt, egy állam delegáltjai ilyenkor összesen 1 szavazatot kapnak, a szenátus pedig az alelnököt. Az elektori rendszer miatt lehetséges ugyanakkor, hogy egy jelöltre számszerűleg több szavazatot adnak le a választópolgárok, de az elektori szavazás nem őt hozza ki győztesen. Ennek oka, hogy bár az államok elektori száma alapvetően tükrözi az adott állam lakosságának méretét, de a győztes mindent visz elv borítja a pontos helyi szavazati arányokat államról államra. Így járt Hillary Clinton is 2016-ban, amikor majdnem 3 millióval több szavazatot kapott országos szinten Trumpnál. Ám a republikánus jelölt meglepő fordulattal győzött olyan csatatér államokban, mint Florida, Iowa és Ohio. Így a matek Trump javára dőlt el, 304 elektori szavazat Clinton 227 voksával szemben az elnöki széket jelentette Trump számára. 2020-ban Joe Biden és Donald Trump indul az elnöki hivatalért. Ha novemberben Biden győz, 2021. január 20-án iktatják be eskütétel mellett. Ha Trumpot újra választják, ő ekkor kezdi meg második terminusát. Idén a koronavírus járvány következtében várhatóan a szokásosnál jóval többen fognak postai úton szavazni, ami késleltetheti a szavazatszámlálást. Így bár a választás utáni éjjel, illetve reggel általában már tudható az eredmény, ezúttal nem biztos, hogy így alakul majd. Utoljára 20 éve történt ilyen. Akkor a legfelsőbb bíróságnak kellett megállapítania a választások után 1 hónappal, hogy George W. Bush győzött Al Gore-ral szemben. Egy dolog biztos 2020-ban. Minden idők egyik legkiélezettebb és legfeszültebb választása következik. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.